Várunk a kivetítőre, addig szeretettel köszöntök mindenkit. Én Járai Dóra vagyok, és Karádi Júlia kért meg, hogy tartsam meg ezt az előadást, mert nem tudott ma itt lenni. Eredetileg az ő neve szerepelt itt a programban. Az integratív babaterápiáról fogok beszélni, arról, hogy mi mindent tudunk ma már arról, hogy egy baba hogyan éli meg az élményeit, és hogyan fejezi ki az esetleges nehéz vagy traumatikus élményeket. A mindennapjaimban én családokkal dolgozom, főleg babákkal, akiket mindenféle problémával hoznak hozzám, és erről, amiről Kati beszélt, hogy hogyan talán nem történt meg a születési stressznek a lecsengése ott az aranyórában, akkor milyen egyéb módszereink vannak arra, hogy a babának segítsük integrálni a nehéz, esetleges traumatikus élményeit. Erről szól az integratív babaterápia. Csak röviden a szakmai hátteremről. Én a testi irányból jövök, tehát testterapeutaként dolgozom felnőttekkel, de most már egyre inkább babákkal, illetve most már több éve főleg babákkal dolgozom. Gyógymasszörként indult a pályafutásom, de engem mindig az érdekelt, hogy tudunk a dolgok mélyére menni. Hogy lehet nem csak a tüneteket kezelni egy testi probléma esetén, hanem megtalálni az okot, akár azt az érzelmi okot, ami kiváltja azt a feszülést a testben. És így talált rám a Bowen technika, ami egy nagyon finom fasciális technika, és a kranioszakrális terápia. Most nem fogok ezekről hosszan beszélni az időszűke miatt. A kranioszakrális terápiáról annyit mondanék, hogy ez a két latin szó összetétele, a kránium, a koponya, szakrum, a keresztcsont. Tehát a szakrális nem egy elvont ezoterikus irányzatra kell gondolni, hanem erről a testi rendszerről beszélünk itt a kranioszakrális terápiában, ami a koponyánkat és a keresztcsontunkat összeköti, és ez egy egységes rendszer. Engem mindig az érdekelt, hogy hogyan őrzi meg a testi, szöveti rendszer a nehéz élményeket, a feldolgozatlan élményeket, traumatikus élményeket, mi történik a test szöveteiben, mi történik az idegrendszerünkben, az agyi struktúráinkban. És erről írtam a szakdolgozatomat is, úgyhogy erről órákig tudnék beszélni. Most csak röviden egy dia erejéig ide tettem ezt a gyönyörű képet a fasciáról, erről a testünket mindenhol behálózó finom szövetről. És az egyik kedvenc idézetemet Andrew Taylor Steele-től, aki egy amerikai sebész volt a 19. században, 20. század elején. Ő oszteopata orvos volt, az oszteopátia atya, ő alapította meg az első oszteopátia iskolát. Nagyon sokat vizsgálta az emberi testet, és már akkor több mint 100 éve írta le ezt a mondatot, hogy az ember lelke a tiszta élővíz minden folyamával együtt, testének kötőszöveteiben, az eredetiben fasciájában lakozik. Ezt akkor ő még egy inkább intuitív módon írta le, mert még nem állt rendelkezésére az a hatalmas fascia kutatás, amihez ma már hozzáférünk. Itt most csak két nevet említenék, Jean-Claude Gimbortót, akitől ez a kép is származik, illetve Robert Schleip nevét, akinek fantasztikus kutatásai vannak a fasciával kapcsolatban, illetve hogy mi történik a fasciában stressz hatására. Ő a fasciáról nem csak mint szenzoros szervről, hanem mint érzelmi szervről is beszél, ami szinte elsőként reagál az érzelmi változásainkra. És most picit beszélnék Matthew Appletonról, akitől az integratív babaterápiát tanuljuk. Ő látható itt a képen munka közben. Ő egy angol pszichoterapeuta,
Bristolban van a központja, a Conscious Embodiment Training központ. Ő innen járja a világot, és tanítja a módszerét. Ez a munka felnőttek perinatális regressziós terápiáján alapul, és ezen a területen már több mint 50 év pszichoterápiás, szomatopszichoterápiás tapasztalat gyűlt össze. És a terapeuták közül William Emerson és Carlton Terry voltak az elsők Amerikában, akik innen a felnőttek élményeitől a babák felé fordultak, és elkezdtek babákkal dolgozni, igazából prevenciós céllal, hogy már ott az egész korai életszakaszban lehessen oldani mindazt a feszültséget, amit a magzati életünkből vagy a születéstörténetünkből hozunk. Én Matthew Appleton munkásságával már jó pár éve találkoztam, mikor elolvastam egy cikkét az integratív babaterápiáról, és legfőképpen az emlékezeti sírás gondolata fogott meg engem, ahol leírta, hogy nem csak a többféle sírás létezik, ebből most 2 emelnék ki, tehát ugye van a szükségleti sírás, amit ismerünk, ami a baba aktuális szükségleteire vonatkozik, éhség, fáradtság, kapcsolati igény. Ez a sírás, ha betöltjük ezt az adott szükségletet, megnyugtatható. Viszont az emlékezeti sírás, ahogy a nevében is benne van, ez az a sírás, amivel a baba meséli a történetét, meséli a nehéz születési élményét, vagy a nehéz magzati élményeit. És ez nagyon megfogott engem, visszaemlékeztem annó a saját gyerekeimre is, mert 18-19 éven még nem voltak ezek a tudások itt Magyarországon, és mint minden anya, én is csak annyit tudtam tenni, hogy ringattam a fiamat, szoptattam, és még mindig sírt, és fogalmam sem volt, hogy miért sír. És ezért is szívügyem, hogy ahol csak lehet beszéljek erről a témáról, hogy a szülők, nagyszülők, szakemberek tudjanak erről, hogy létezik emlékezeti sírás, létezik az, amikor a babák mesélik az élményeiket. És ahogy elolvastam ezt a cikket, én addigra már régóta dolgoztam babákkal, szöveti oldásokkal, elkezdett a munkámban is megjelenni ez az emlékezeti sírás. Megfigyeltem azt, hogy ha megérintek bizonyos területeket a testükön, van, hogy nyugtalanná válnak, vagy ez a nyugtalanság átmegy egy sírásba. Tudtam, hogy nem azért sírnak, mert fájdalmas lenne, amit csinálok. Mind a 2 technika, amivel dolgozom, nagyon gyengéd és fájdalommentes. Látszott, hogy itt többről van szó, itt mögöttes okokról van szó. És elkezdett így kibontakozni a munkámban, hogy elkezdtem az emlékezeti sírással dolgozni. Erről később fogok többet beszélni, de ez az egyik módja annak, ahogy segíthetünk a babáknak integrálni a nehéz élményeiket. És még annyit mondanék, hogy még azt is megtapasztaltam, hogy egy csomó olyan probléma, ami állandóan, mondjuk volt egy nyak probléma. Hiába kezelt egy dévényes, kiropraktőr, bóvenes, mindenféle irányból, ideig, óráig jobb lett a baba nyakfeszessége, és aztán visszajött mindig. Egészen addig, míg el nem jutottunk az okig, meg nem fejtettük a baba születés történetéből, hogy honnan ered, mi az az érzelmi töltet, amit ott őriz a nyakában, és mikor ezt ki tudja sírni a baba, és ezt igazán megtartva meg tudjuk hallgatni, akkor ezek a nyakproblémák véglegesen elmúlnak. Tehát ezt nagyon sokszor megtapasztalom a munkám során. Most néhány alapvető gondolatot jelenítenék meg, ami kicsit mélyebbre vezet minket ebbe a témába, illetve Kati előadásában már elég jól benne vagyunk. Tekinthetünk kicsit úgy ezekre a gondolatokra, mint egy ilyen kérdőívre, ahol 1-től 5-ig be kell jelölni, hogy mennyire értünk egyet az adott állítással. Elindítom. A kisbaba és a magzat
érző, intelligens, kompetens lény. A megszületés nehéz, fájdalmas, kihívásokkal teli folyamat a baba számára is. A kihívás együttes legyőzése egy megerősítő és pozitív élmény. A baba emlékszik a magzati időszakának élményeire és a születésére. Ez nyilván az implicit memórián, érzelmi és testi memórián keresztül történik, tehát nem a tudatosan előhívható memórián keresztül. Nem a nehéz traumatikus élmény okoz traumatizációt, hanem az, ha nem tudjuk kifejezni, és egyedül maradunk vele. Az élmény érzelmi töltete így nem tud kioldódni, a születés és a magzati kor emlékét a baba a testében hordozza, mind a kötőszövetek szintjén, mind pedig a vegetatív idegrendszer szintjén. A baba nem tudja egyedül integrálni az élményt, a környezet együttérző támogatására van ehhez szüksége. És végül pedig minden baba meséli a történetét. Mielőtt rátérnénk erre, hogy hogyan mesélik a babák a történetüket, szeretnénk végigvinni önöket kicsit a megszületés folyamatán, képek segítségével és a modellem segítségével. És ezzel az idézettel, amit a Matthew-tól az egyik kedvenc idézetem, ezzel indítanám, hogy a születés egy természetes beavatási rítus abba, hogy mit jelent embernek lenni. Úgyhogy nem feltétlen könnyű dolgokról fogok most mesélni, úgyhogy mindenkit arra bátorítok, hogy ezen a szemüvegen, vagy ennek a mondatnak a fényében hallgassa, amit mutatok és mondok. Illetve annyit mondanék még, hogy bár most babákról van szó, és olyan távolinak tűnik ez az időszak, mégis mindannyian érintettek vagyunk, mert mindannyian megszülettünk. Előjöhetnek nehéz érzések, előjöhetnek akár testérzetek, a tudattalanunkból a saját születésünk élményei, vagy ha eszünkbe jut a saját gyermekünk születése, vagy azok a nehézségek. Úgyhogy gondoljunk erre a beavatási rítusra, és lélegezzünk. Ezről, amiről beszélni fogok, ez nem a szülészeti modell, hanem ez a baba szemszögéből rátekintve a születés fázisaira, hogy mit él meg a baba. William Emerson, Franklin Sears és Ray Castellino dolgozták ki, és minden egyes fázisról lehetne több mint egy órát beszélni. Most épp csak a lényeget kiemelve fogunk így gyorsan végigmenni az egyes szakaszokon. Itt a medence modellen mutatom, ugye az egyes szakasz a medence bemeneti dinamikák. Ez itt a medence bemenet, itt a kimenet, és itt középen, ahol a keresztcsont elhelyezkedik, ez a medence középi szakasz. Tehát ezen kell a babának végigmennie, a megérkezés pedig akkor kezdődik el, amikor megszületik a baba feje. Megpróbálom mutatni a kis modellemmel. Tehát az első szakasz, az a medence bemeneti szakasz, remélem hallatszom így. Tehát ez a rendszeres kontrakciók beindulásával kezdődik. Látszani fog így a videón? Jó. És ebben a szakaszban, illetve most ehhez még lerakom a modellemet, a mészáj, most a kezem mutatja a mészájat, tehát úgy indul el ugye a születésre, hogy elindulnak a kontrakciók, és egyre lejjebb préselik a babát, míg a feje egészen a mészájhoz nem nyomódik. A mészájban nyúlásra érzékeny receptorok vannak, amelyek stimulálják az agyalapi mirigyet, hogy további oxitocint válasszon ki. Ez még jobban stimulálja az összehúzódásokat, és a baba így nyomódik bele a mészájba. Ez egy nagyon erős nyomás a fejen. Hogyha ez a szakasz hosszú és lassan és nehezen nyílik ki a mészáj, ez is egy elárasztó élmény lehet a baba számára. De jó esetben szép lassan elkezd megrövidülni a ményak, és megnyílik a mészáj.
És akkor teljesen kinyílt a méhszáj, akkor indul el a születés második szakasz, amikor a baba el tud kezdeni leereszkedni a szülőcsatornába. Ami fontos még itt, a képen is látható, a babaterápiában beszélünk az érintkezési pontokról, érintkezési pályákról. Ezek azok a pontok, ahol a baba teste az anyai csontos medencének nyomódik. A legfontosabb érintkezési pont itt az első szakaszban az úgynevezett lumboszacrális promontórium, ez az ágyéki gerinc és a keresztcsont átmeneténél ott látszik a képen, hogy ez milyen erős kitüremkedés. A modellen ez nem látszik annyira, de ahogy a baba nyomódik lefele, kontrakciók préselik össze, igazából préselik neki ennek a lumboszacrális promontóriumnak is. Tehát ez egy elég erős nyomás, nem csak egy tengerirányú összenyomás az első szakaszban, hanem egy ilyen oldalirányú nyomódás az anyai gerincnek. Itt látszik az erő iránya, hogy a baba lefele halad. Ez így az arcot kicsit így lefele húzza. Igen. Itt is látszik, hogy a fekvési oldal, tehát hogy az a baba fekvési oldala, ahol az anyai gerincnek fekszik, és ez a terápiában később nagyon fontos, szoktuk figyelni, a babák arcán látszik a legjobban, hogy melyik volt a fekvési oldala, hol van nagyobb feszültség a szöveteiben. De ez nem csak az arcon fog látszani, igazából testterapeutaként az egész szöveti rendszeren végig lehet érezni, ahogy itt a kép is mutatja, hogy a feszültségek azon az oldalon, a feszültségmintázatok sokkal erőteljesebbek lesznek. Ezen a képen nagyon jól látszik a születési oldal. Nem tudom, hogy mennyire tudják megmondani mondjuk a babának, melyik lehetett a fekvési oldala. Igen, tehát hogy a fekvési oldalon, illetve várjunk, én mindig gondba vagyok az oldalakkal, főleg így szembe. Erre. Igen. Tehát nagyon jól látszik, hogy ezen az oldalon kicsit lejjebb van a szem, közelebb az orrhoz, és a szájnak a sarka is ugye így lefele görbül. Tehát ezek az egész arcon van egy ilyen irányú húzás, és ez egész felnőtt korig megmarad. Igen. És ahogy a baba, most nem lesz idő a lelki részéről beszélni, de itt is, tehát minden szakasznak el lehetne még a lelki részét mondani, de most az időszűke miatt itt a fizikális résznél maradok. Most jön a kettes szakasz, tehát miután kinyílt a méhszáj, a baba elindult lefelé. A babák végeznek egy ilyen forgást. Ez azért van, mert a medence és a fej átmérői, amivel most nem megyek bele, úgy passzolnak egymáshoz, hogy ilyen irányba fog kiférni a baba a legjobban. Tehát egy anterior-posterior irányba fog tudni kijönni a baba, és ehhez el kell fordulnia az oldalfekvésből egy előső-hátulsó irányba. És ez a kettes szakasz, a medence középi szakasz, ez az útkeresés szakasza. Itt a babák, van olyan baba, aki csak egy ilyen pici negyedforgást végez, van, aki teljes fordulatot, van, hogy ilyenkor a köldökzsinór a nyaka köré tekeredik, van, akiknek ez egy egészen kétségbeesett keresési szakasz, ahogy keresi a legjobb pozíciót, a kifele vezető utat. Sokszor ez a legrövidebb szakasz, de sokszor ez a legnehezebb is. Itt már a baba teljesen benne van a folyamatban, már nincs visszaút, és még nem látszik a fény az alagút végén. Ami nehezítheti ezt a szakaszt, hogy sokszor ebben a fázisban kapnak az anyák fájdalomcsillapító gyógyszereket, amit a baba is megkap a köldökzsinóron keresztül, és az a baba, aki addig éberen kereste az útját, és aktívan dolgozott, sokszor ebbe a teljes köd állapotába kerül, és még nehezebben
fogja az útját találni kifelé. Éppen szembe jut egy kislány, akivel ezen dolgoztunk. Ennek az elveszettsége jelent meg az emlékezeti sírásaiban, ahogy a 2. szakaszban az édesanyját érzéstelenítették, és egy teljes elveszett állapotba került a baba. Igen, ja, itt látszik, ahogy fordul bele, így a fekvési oldalba szoktak belefordulni a babák. Ez nagyon erős fizikai nyomás, ahogy itt a keresztcsontnak nyomódnak neki, így az arcon. Előfordulhat az is, hogy a baba orra eltörik. Néha látszik itt a véna, egy ilyen kék vonal, ezt angolul úgy hívják, hogy sugar bug vein, lefordítva cukorbogár véna, de ezt még így magyarul sose hallottam. Ez is ebből a 2. szakaszból szokott származni. Vannak babák, akik így cikcakolnak, és így keresik az útjukat. Ez is sokszor látszik az orron, ahogy... Szóval mindenkinek rajta van a születés története az arcán, és nagyon sokféle verzió létezik. Ezt a képet azért tettem bele, itt a mészáj viszonylatában látjuk a babát, ahogy mint egy ilyen nagyon szűk ruhán így át kell bújnia, és sokszor találkozom, vagy biztos megvan nekünk is az élményünk, amikor öltöztetjük a babáinkat, és vannak babák, akik nem viselik el a sapkát, vagy ha áthúzunk a fejükön egy ruhát, sokszor ennek az élménye aktiválódik egy öltöztetésnél. Tehát jó, ha erre is tudatosak tudunk lenni, vagy emlékezni. És akkor itt elérkezünk a 3. szakaszhoz, a medence kimeneti szakaszhoz, amikor a baba befordult ebbe az előső, hátulsó irányba. Itt az arc a legtöbb esetben, ez a könnyebb út kifelé, mikor az arc van a keresztcsont felé, az arc lefelé néz a keresztcsont felé, és itt a nyakszírt csontnál lesz az anyai szeméremcsont. Tehát ezek nagyon erős erőhatások a baba koponyájára. Ezeket az erőhatásokat sokszor lehet érzékelni a koponyacsontok elhelyezkedésében, tehát ugye még nagyon puha minden csont, nagyon könnyen formálódik, és ha ezek a feszülések nem oldódnak ki, mert nem mindig oldódnak ki maguktól, a koponyattetőnek a feszülései nagyon szépen szoktak sokszor rendeződni, de ami igazán problémát tud okozni, azok a koponya alapi csontok, amik porcos eredetűek embriológiailag, ezek keményebb csontok. Hogyha ide kerül be bizonyos feszültség, az sokkal nehezebb oldani, és mindenféle hatása lehet, akár az agyalapon kilépő agyidegeknek a kompressziója is előfordulhat, de a kranioszakrális kezeléssel ez nagyon szépen oldható, az innen eredő problémák is. Itt látszanak a tűzfolt, vagy gólyacsípés a köznyelvben, ezek a homlokon és a tarkón, ezek a lenyomatok itt a 3. szakaszból. Ezek sokszor felnőtt korig megmaradnak, főleg itt a tarkónál, szoktam néha látni felnőtteknél is. Ezt a képet is nagyon szeretem. Itt azt látjuk, ahogy ez az úgynevezett LSP, a lumboszakrális kitüremkedés a baba szegcsontjának nyomódik. Itt előfordulhat az, hogy a köldögzsinór beszorul a baba teste és az anyai gerinc közé, és mikor jön egy összehúzódás, akkor az oxigénellátás csökken, van, hogy a baba egy összehúzódás idejére elájul, aztán mikor vége az összehúzódásnak, fájás szünetben, akkor újra levegőhöz jut, akkor kicsit magához tér. Ez a 3. szakasz, ez általában a fiziológiai kimerülésnek a szakasza, az anya számára is sokszor, és a baba számára is. És akkor a megérkezés szakasza, ami ugye a fej megszületésével kezdődik.
amit aztán nagyon gyorsan követ többnyire a test megszületése, hogyha nincs esetleg egy vállelakadás, akkor gyorsan meg szokott születni a test. Kati sokat beszélt az aranyóráról, meg az első másfél óra fontosságáról, úgyhogy most ebben nem megyek bele, de ezt egy külön szakasznak tartjuk a babaterápiában, a baba innen származó élményeit, mert nagyon fontos, hogy mik voltak azok az első impulzusok, amik alapján aztán a világot érzékeljük. Tehát milyennek látom a világot, egy olyan helynek, ami biztonságos, meleg, befogadó, ahol kapcsolódni lehet, vagy ahol veszély van, félelem van és stressz van. Tehát ezek mélyen tudatalatti szinten programozó élmények. Itt egy másfajta megérkezés. És azért tettem bele még így a császáros képeket. Mert nagyon gyakori a császármetszés, nagyon sokat dolgozom császáros babákkal. És az a tapasztalat, hogy mindig van nyaki téma. Itt látszik, hogy a nyaknál fogva húzzák ki őket. A nyak nem arra van kitalálva, nem úgy van felépítve, hogy egy húzóerőt jól viseljen. Egy csomó probléma tud történni a lágyszöveti területen is, a csontos területen is, tehát lehetnek ilyen finom pici csigolya, szubluxációk, ficamok, megnyúlhatnak az izmok, befeszülhetnek. És ami még fontos, hogy a császáros babák, ugye ez legtöbb esetben egy sokkoló élmény számukra, és önvédelemből egy ilyen hátrafeszítést csinálnak, közben felhúzzák a lábaikat. Tehát ez az egész sok élmény itt elraktározódik a hátsó vonalon, a nyaki területen, a lábfelhúzással pedig a csípőhorpaszizom is befeszülhet, ami aztán rengeteg más problémának a forrása. Tehát ezt azért mondtam el, hogy lássuk, hogy ez a születés, bár kívülről esetleg könnyebbnek tűnik, de valójában épp annyira, vagyis hát ez szinte mindig egy traumatikus élmény. Jó, és most elérkezünk ehhez a ponthoz, hogy hogyan mesélik a babák a történetüket. Az első, amiről beszélni szeretnék, és amivel a babaterápián nagyon sokat dolgozunk, az a babatestbeszéd. Ez Carlton Terrynek a nevéhez fűződik. Ez a testbeszédnek az a fajtája, ami a születés előtti időszakra és a születés történetére vonatkozik. Tehát van külön magzati testbeszéd, egészen a petesejtig és a spermiumig visszamenve, amit Kati mondott, és nagyon sok testbeszéd vonatkozik a születésre. Ez egy univerzális nyelv, tehát a világon mindenhol ugyanúgy mutatják a babák, mert ugyanúgy születünk. És sokszor nagyon pontosan megmutatja, hogy a születés mely fázisa, vagy a magzati lét melyik időszaka volt nehéz a baba számára. Amit például itt láthatunk, ugye, amit a baba mutat, amikről beszéltem a modell segítségével is, hogy ezeket az érintkezési pontokat mutatják nagyon sokszor. A fekvési oldalt, vagy ahogy fordult bele a keresztcsontba. Hogyha ott feszültség őrződik a szövetekben, akkor ezt akaratlanul is sokszor fogják érinteni ezeket a területeket. Vagy a halántékcsontot, vagy a fület. Van, hogy az agyhártyákban van egy olyan feszülés, amit egyszerűen egy nagyon kellemetlen érzet a baba fejében, és azzal próbál enyhíteni, hogy húzogatja a fülét. Ez egyébként egy kranioszakrális technika, a fülhúzás, amivel kapcsolatba tudunk kerülni az agyhártyákkal. És ezt ösztönösen érzik és csinálják a babák sokszor. Ezek a mozdulatok egy kis gyakorlattal nagyon jól elkülöníthetőek a baba egyéb spontán mozdulataitól. Ezek sokkal intenzívebb mozdulatok, és sokat ismétlik ezeket a babák. Eszembe jut egy anyuka, néhány hónapja hozta a babáját, aki
nagyon sokat csinálta ezt, így dörzsölte itt az orrát, a szemét, és így mozgatta közbe a fejét. És ugye erről az álmosságra asszociálunk, de olyan sokszor csinálta ez a baba akkor is, amikor nem volt álmos, hogy szemet szúrt az édesanyjának, hogy ez valamit, de nem tudta, mi a baj, azt hitte, valami baj van, de hát se a védőnő, se a gyerekorvos nem tudott mit mondani. Még nem megfejtettük, hogy a születés második szakaszában, amikor a forgást csinálja a baba, és itt nyomódik neki az egész arc, orr területe, ezt az időszakot, vagy ezt a szakaszt élte meg nagyon nehezen, és ennek az emlékét mutatta folyamatosan. És ahogy tudtunk dolgozni ezzel a témával, sikerült dolgozni a szöveti oldások szintjén is, és az érzelmi oldódás is megtörtént azzal, hogy végighallgattuk a baba emlékezeti sírását. Onnantól eltűnt ez a testbeszéd, mert a baba feldolgozta ezt az élményét. Igen, amit még mondanék, hogy ezek nem véletlenszerű mozdulatok, jelentéssel teliek, és nem akaratlagosak olyan módon, mint ahogy a baba kinyúl egy játékért, hanem a szöveti memória és a testérzetek által vezérelt mozdulatok ezek. És általában érzelemkifejezés is kíséri. Vagy ha nincs ott az érzelemkifejezés, akkor ha tükrözzük ezeket a mozdulatokat, ezzel is tükrözéssel is sokat dolgozunk a babaterápiában, akkor meg szoktak jelenni az érzelmek, vagy akár az emlékezeti sírás. És akkor most áttérek erre a diára, az emlékezeti sírásra. Mint ahogy már említettem az előadás elején, ez nem azonos a szükségleti sírással. Ez egy nagyon erős érzelemkifejező sírás. És most arra kérném önöket, hogy nézzék meg ezeket az arcokat, és így nyugodtan mondják, hogy melyik kép milyen érzelmet, vagy melyik képen milyen érzelmet látnak. Nyugodtan. Van valakinek ötlete az első képre ott fent? Hogy ez mit fejez ki, ez a babarc? Tessék? Igen, érzelemre gondolok, de hallottam a dühöset. Düh. Igen, tehát ott ez egy dühös sírás. Lehet, hogy éppen azért dühös, mert éhes és nem kap enni. De az érzelmi minőség az elsődleges, amit figyelünk. De ha az édesanyja megeteti, és még mindig sír, és még már minden igényét kielégített, és még mindig dühösen sír, akkor nagyon érdemes elgondolkozni, hogy milyen élmény van mögött. A második kép, ijegység, ez egy rémült arc, igen. És az utolsó, csalódás, szomorúság. Igen, ez a három fő érzelem, amit megkülönböztetünk, a haragot, a félelmet és a szomorúságot. És nagyon érdekes, hogy egy felnőtt arcon ezeket valószínűleg sokkal hamarabb beazonosítanánk, de mintha így letanultunk volna össztársadalmi szinten arról, hogy a babák arcát is így nézzük, mint érző emberi lények arcát, mert tényleg sokszor nem tudunk másra gondolni, hogy hát biztos csak éhes. Igen, tehát az emlékezeti sírás az akkor jelenik meg, amikor egy korábbi nehéz és még feldolgozatlan élmény, testérzetek vagy belső képek formájában a felszínre kerül. Többnyire babatestbeszéd kíséri, amiről az előbb beszéltünk, és ez a három fő érzelem jelenik meg. Az érzelem teljes spektruma lehet a düh, a enyhe frusztrációtól az intenzív haragig, a félelem, az enyhe szorongástól az egzisztenciális rettegésig akár, hogyha esetleg egy halálközeli élménye volt a babának a szülőcsatornában, vagy az enyhe szomorúságtól a mély gyászig. És lehetnek finomabb árnyalatok, elveszett, összezavarodott, magányos, visszahúzódó. És ez egy nagyon fontos állítás, hogyha szükségleti választ adunk az emlékezeti sírásra, az még nagyobb stresszhez és feszültséghez vezet. És az a tapasztalat, és én is anyaként nem tudtam más csinálni,
hogy szükségleti választottam a gyermekeim emlékezeti sírására, mert nem tudtam róla, hogy létezik emlékezeti sírás. És amikor jön ez a sírás, akkor a legtöbb édesanyja merre teszi a babáját, ringatja, eltereli a figyelmét, cumit ad a szájába, de ez igazából csak a baba frusztrációját és feszültségét növeli. Aztán, és persze az anyáét is, mert egyre fokozódni fog csak a sírás. Igen. Tehát a baba azt érzi, hogy nem értik meg, egyedül marad az élményével, magányosan marad az élményével. A szülők is elveszítik a kompetencia érzetüket, mert egész nap a síró babával vannak, tehát sok ilyen családdal dolgozom. És létrejön a stressz ördögi köre a családban, mindenki a maga stresszében van, és igazából mindenki nagyon magányos. És ez oda vezethet, vagyis nagyon sok esetben történik meg az, hogy az első hetek nagy-nagy sírásai után, vagy első pár hónap nagyon nagy sírósága után a babák úgy egyszer csak abba hagyják és megnyugszanak. Ez a úgynevezett 3 hónapos hasfájás, ezt szoktuk rá mondani, hogy 3 hónapig minden baba sír, de ez nem igaz. Az a baba, akinek nincsenek feldolgozatlan nehéz élményei, az a baba jól van, és nem sír ok nélkül. Amikor a baba feladja, ezt a szakirodalomban jó baba szindrómának is nevezik. Ez egy társadalmi tévhiten alapul, mely szerint a csendes baba a jó baba, vagy az elégedett baba, és a jó szülő feladata a baba megnyugtatása. De ebben az esetben, ha emlékezeti sírásról van szó, inkább elhallgattatásnak lehet sajnos nevezni. És akkor most beszélek arról, hogy lehet jól reagálni az emlékezeti sírásra. Mi van akkor, ha a szülők hallanak erről, hogy be tudják azonosítani, hogy most a baba a történetét meséli, és mit lehet akkor tenni. Amit a szülőknek elsősorban mondani szoktam, mert ez a fő félelmük, hogy de hát, hogyha most csak úgy hagyom, hogy sírjon, és nem adok neki cumit vagy cicit, akkor őt sírni hagyom. A mai generáció ettől retteg a leginkább, mert ugye minket annó sírni hagytak, mi most már nem hagyjuk sírni a babáinkat, de ezzel sokszor nem hagyjuk, hogy a babák elmondják a történetüket. És az igény szerinti szoptatás is sokszor megnehezíti ezt, mert a baba kicsit nyugtalan, egyből merre teszi az anya. Nagyon jó az igény szerinti szoptatás, ne legyen ez félreérthető, de ha nem tudjuk, hogy mikor van az érzelemkifejezés és a történetmesélés, akkor úgymond vissza lehet élni a szoptatással is. Tehát mindig elmondom az anyáknak, hogyha meghallgatjuk a baba sírását, azzal nem sírni hagyjuk. Ez nem úgy történik, hogy letesszük a babát és nézzük, hogy na most akkor mondjad, hanem ahogy itt a képen is látszik, az édesanyja kezében van a baba. A legnagyobb biztonságban, és kapcsolódóan a szemébe nézve hallgatjuk végig a történetét, és empatikusan jelezzük neki, hogy igen, látom a fájdalmadat, látom a szomorúságodat, és itt vagyok veled, és most mondhatod. És az a tapasztalat, hogy mikor erre képesek a szülők, vagy ez meg tud történni ott egy ilyen terápiás helyzetben, vagy akár otthon, hogy a sírás először felerősödik, mert a baba azt tapasztalja, hogy hú, most végre értik, most végre ahhoz kapcsolódnak, amit mondani akarok, és nagyon erőteljessé tud válni ez a sírás. Sokszor tényleg nagyon nehéz hallgatni, és nagyon hosszan is tud tartani, de egy ponton eléri a sírás a maximumát, és aztán lecsendesedik. Nemrégiben egy apuka fogalmazott úgy, hogy hú, ez olyan volt, mint egy vihar, ami így végigvonult, iszonyú erősen mennydörgött és villámlott, és aztán mint egy nyári vihar, ami elment, és aztán kiderül az ég. Mert így szokott történni, hogy ha hagyjuk, hogy úgy végigmenjen az egész érzelmi töltete annak az élménynek, akkor a babák olyan mélységesen megnyugszanak, hogy
ezt látni kell, tehát hogy a szülők is így mondani szokták, hogy hát ha ezt így nem élem végig és nem látom, nem hiszem, hogy ilyen létezik, mert tényleg magától megy végig a folyamat, és tényleg nagyon mélyen megnyugszanak a babák. Mert ilyenkor végig mehet az a folyamat, ami nem tudott, befejeződhet, ami elakadt, és ezáltal valóban kioldódik a feszültség a testi szövetekből és a vegetatív idegrendszerből is. Tehát a stresszhormonok, amiről Kati beszélt, azok is ki tudnak végre oldódni, erről is rengeteget lehet beszélni, de egy idegrendszeri újrahúzalozódás is történik, és egy testi, szöveti szintű újraírás is történik ezáltal. Ez egy korrektív élményé válik a baba számára, és a traumatizált állapotból a reziliencia felé mozdul el. És mivel a környezetválasza koherens volt a baba élményével, így a bizalom alapélménye épül be a baba számára, hogy amit mondok és amit kifejezek, az megértésre fog találni. Így pedig a kötődés és az egymásra hangolódás egy új és mélyebb szintje válik lehetővé. És most vége, akkor ezeken át kell ugranom, ezeken a diákon sajnos. Kaphatok 3 percet, még Kamilla esetét el kell mondanom nektek. Az édesanyja engedélyével vannak itt a fotók. Ő egy 2 hónapos baba volt, amikor elhozta az édesanyja azzal, hogy nem gyarapszik, illetve hát nem gyarapodott elég jól, nagyon gyengén tudott szopizni. Volt egy nyaki feszessége, állandóan így hátrafeszített, nem lehetett hordozókendőben hordozni, és nagyon sokat sírt. És Kamillának itt a köldöki és a rekeszizom tájékon volt a fő feszültsége. És amikor elkezdtem vele, átbeszéltük a születéstörténetet, tehát ez mindig egy ilyen hosszas beszélgetés előzi meg, mielőtt a babához fordulok. És amikor elkezdtem dolgozni itt a hasi területtel, érződött, hogy ott őriz rengeteg feszültséget, és csak egy ilyen nagyon finom, tehát körülbelül eddig tudtam vinni a kezem, és már itt nyugtalanná vált, tehát hogy nem is engedte a teljes érintést. És aztán ezt ilyenkor tiszteletben tartjuk, és aztán ez a nyugtalanság átment egy sírásba. És ugye az édesanyja egyből szerette volna megnyugtatni, megszoptatni, és mondtam neki, hogy nekem ez gyanús, hogy itt most a baba mesélni szeretne valamit, próbáljuk meg csak meghallgatni. És ez egy nagyon érzékeny édesanyja volt, és képes volt hallgatni és vele lenni. És végig tudtuk hallgatni Kamillának ezt az emlékezeti sírását. Ez egy nagyon szomorú sírás volt. Körülbelül 20 percig tartott, és meg is tudtuk fejteni, hogy ez a magzati korszakából honnan származik ez a szomorúság. És így szépen a maga ütemében, az édesanyja karjában tartva, szemkontaktust tartva, kapcsolódva hozzá, így végig tudott menni ez a nagy szomorúság. Kisírta, és aztán teljesen megnyugodott. És azt lehetett látni a tekintetén, utána egy ilyen 5-10 percig így nézett a szemembe, hogy ez a baba most érkezik meg a testébe igazán. Tehát, hogy ő nem volt jelen. Ezt látjátok a fotókon is. Ez az anyuka küldte nekem 2 nappal később, hogy nézzem meg Kamilla tekintetét. És aztán mondtam neki, hogy hát légy, küldjél már nekem több fotót, mert ez olyan lesz, mint a tipikus fogyókúrás előtte-utána fotók, hogy a szép ruha meg az elhomályosult kép, tehát hogy senki nem fog nekem hinni. És azt mondta, hogy az előtte korszakból csak ilyen fotókat talál, és ez volt a legjobb kép, amit a kezelés előtti időszakból talált, ahol kapcsolódik Kamilla és mosolyog. De előtte ilyen volt a baba jelenléte, és utána meg már csupa ilyen fotót tudott készíteni. És megírta nekem, hogy megoldódott a szopi probléma, tök jó technikával szopizott, aztán a baba elkezdett gyarapodni, elmúlt a nyaki feszessége, és nem sírt egész napok nélkül. Na, szóval ezzel a történettel, ezzel szeretném zárni Péter Levin idézetével. A trauma nem az, ami megtörtént velünk, hanem az, amit empatikus tanú hiányában magunkba zárva tartunk. És az integratív babaterápiában ezek a tanúk tudunk lenni a baba számára.
És tényleg végső zárásként szeretném még itt a Perinatus Alapítványnak kifejezni a hálámat, akik nagyon nagy munkával megszervezték azt, hogy Matthew Appleton eljöhessen Magyarországra és vihesse nekünk ezt a képzést, és most jövő év júniusában fogunk végezni, és az a jó hír mindenki számára, hogy 30 integratív babaterapeuta lesz itt az országban, akiket majd lehet keresni az ilyen problémákkal.